Üdvözlöm Önöket, Kádas Tamás vagyok, a Quant Kft. Értékesítési vezetője. Egy olyan berendezést szeretnék Önöknek bemutatni, amely kiválóan alkalmas arra, hogy fuvarozó cégek, mezőgazdasági vállalkozások vagy autószerelő műhelyeknek hatékony és kedvező áru megoldást nyújtson a tisztítási feladataik megoldására. Ez egy Erle HSC magasnyomású, telepített, melegvizes tisztító berendezés. 3 nagyméretű kezelőgombjával különböző funkciókat választhatunk ki. Az első gombbal bekapcsolhatjuk a szivattyú működését. A második gombbal a melegvíz előállítást kapcsolhatjuk be, míg a harmadik gombbal a tisztítószer felszívást. Természetesen a melegvizes és a tisztítószeres programok tetszés szerinti változatban használhatók. Nézzük meg, mit találunk a berendezés belsejében. Az Erle HSC berendezés többféle módozattal választható. Ez egy gázolajfűtésű berendezés, amelynek jobb oldalt alul a tartályban van a felhasznált gázolaja, de természetesen a berendezés választható elektromos vagy gázfűtéssel is a helyi igényeknek megfelelően. Kétféle tisztítószert lehetséges felszívni a berendezésben, ezeknek az aránya tetszőlegesen beállítható a felhasznált mosóvízhez adagolva. Ugyanígy állítható a mosóvíz hőmérséklete a feladattól és a szennyeződés mienségétől függően. A berendezés automatikus védelmi funkciókkal van ellátva, tehát amikor a pisztolyt elzárjuk, a szivattyú egy bypass üzemmódba kapcsol, és még további 20 másodpercig készenléti üzemmódban megy, majd ezt követően áll le, ha nem történik további vízelvétel. Az Erle HSC magasnyomású melegvizes tisztítóberendezés megrendelhető a helyi igényeknek megfelelően porfestett vagy inox változatban, illetve beltéri vagy kültéri változatban. A kültéri változatok beépített fagyvédelmi rendszerrel rendelkeznek, ami a téli, hideg időszakban vízkeringetéssel biztosítja, hogy a berendezés részei, a pisztolyok és a csőhálózat ne fagyjanak el. Amennyiben szükséges, a pisztoly gyors csatlakozós kialakításának könnyednek, egy mozdulattal ki lehet venni a magas nyomású szárat, és akár egy ilyen természetes szőrrel ellátott habkefe is beszerelhető, és ezzel tisztítható a felület. Kedves Dávid, mutatkozz be, légy szíves, és mondj egy pár szót magatokról, hogy mivel foglalkoztok. Sziasztok, Horváth Dávid vagyok. Mi erdészeti szolgáltatásokkal foglalkozunk, és ennek kiegészítéseként az új települénkre egy mosóállást is szerettünk volna csinálni a munkagépeink és szállítóeszközeinknek a tisztítására. A Quant Kft-vel a régebbi a kapcsolatunk, mivel üzemeltetünk egy önkiszolgáló autómosót is, és ennek kapcsán jött ez a gép is szóba, és így esett erre a választásra, hogy meg vagyunk elégedve az Erlének a minőségével. Szerettünk volna ide egy telepített mosóberendezést, ami ipari környezetben is megállja a helyét. Milyen gépeket akartok ebben a nagy csarnokban mosni? Most ugye nyilván egy személyautó áll itt, de azért látható a méreteiből, hogy azért ez inkább nagyobb járművekre van kitalálva. Itt erdészeti kiközelítőket, forgópotrókat, egyéb munkagépeket tervezünk mosni, valamint kamionokat elsősorban. Dávid, mik a tapasztalatok, az első tapasztalatok a géppel? Az első tapasztalataink ugye egy önkiszolgáló autómosóhoz képest ez egy egyszerűbb konstrukció. Ipari felhasználásban az előny is. Maga nagyobb nyomás és vízhozam miatt választottuk ezt, mert itt nem a külcsínre megyünk, hanem a hatékonyságra, és emiatt szerettünk volna egy megbízható, erős gépet, ami erre a felhasználásra hosszú távon is megbízhatóan ellátja a feladatát. Itt, ahol most vagyunk, a telepítés különleges módon történt. Felvezetésre került a magasnyomású tömlő a mennyezetre, és 2 helyen egy olyan speciális forgókar került felhelyezésre, amivel gyakorlatilag
nagy, hosszú járművek is teljes könnyedséggel körbemoshatóak. Amennyiben ön is szeretne telephelyén egy ilyen vagy hasonló megoldást beállítani, keresse meg weboldalunkon, elérhetőségeinken műszaki értékesítő kollégáinkat a megfelelő ajánlat